Azzal szeretném kezdeni, hogy 1984 egyes évről fogunk beszélni, vagy én legalábbis mesélek egy kicsit róla, hogy ugye hogy kerültünk ide, illetve hogy már az utazást magát és az egész dolgot majd egy másik videóban. Ma főleg a két első munkahelyemet szeretném bemutatni, vagy hát érdekel benneteket. Ez jobbára csak egy olyasmi lesz, mint egy ilyen hangos fotóalbum nézegetés, és most kikerestem egy pár képet erről. Tehát az első munkahelyem, ugye mondtam, hogy a nagybátyámék is ezt csinálták, tehát egy ilyen bentlakásos munka volt, ahol hát egy idősebb párt, sőt, ők nem, egy özvegyembert, egyedülálló embert láttak el, ami hát ugye beletartozik minden, a takarítástól, WC pucolás is, hogyne, az is, igen, főzésig, bevásárlás, komplett háztartásvezetés, vagy. De persze egy kicsit nagyobb skálán kell elképzelni, mint a pesti viszonyokban. Rögtön mutatom is. Na, a lényeg, hogy ők, amikor már a Marika visszament, ugye mert ketten együtt jöttünk, de Marikának idősek voltak a szülei, és hát ugye úgy határozott, hogy ő visszamegy, és én itt maradtam egyedül, és aztán én az első munkámat úgy kaptam meg, hogy annak a nagybátyámék főnökének a húga, vagy sógornője, bocsánat, a sógornője, a Körköbi, a Mrs. Körköbi, aki hát egy pár utcával lejjebb volt, na Belér, csak hogy tudjátok a környéket, ugye Beverly Hills-en laknak a gazdagok, de hogy mondják a szupergazdagok, azok azért egy kicsit máshogy vannak, főleg ugye Belérbe, Holmby Hill, például ott volt az egyik legnagyobb alapterületű lakóházat, mit tudom én, mostanában adták el 100 akárhány millió dollárért, nem is ez a lényeg. Tehát én az első munkámat úgy kaptam meg, hogy a nagybátyám beajánlott a sógornőjéhez, mondván, hogy itt van az unokaöcsém, és akkor hát ő vendéglátásban dolgozott, tehát ért ilyen dolgokhoz, és szívesen dolgozna itt. És akkor ő azt mondta, hogy hát most ugyan nem nagyon, szóval nincs felvétel, de azt tudja mondani, ez nyár eleje volt, május körül valahogy, hogy amíg elküldi szabadságra a különböző posztokon dolgozó személyzetét, addig én minden posztot behelyettesítetek, vagy szóval helyettük beállhatok. Na, mutatom először, és ez a ház, mondom, ez Belérbe volt, hát ház, majd meglátjátok, ez egy ilyen palota, vagy egy komplett egység. Ide bevágom a képet, majd ez a Belérnek egy szép részén volt, egy nagy főépülettel, természetesen medencével, teniszpályával, és ja, egy olyan vendégházba helyeztek el, ja igen, mert ez természetesen bentlakásos állás volt, ahol, ami arról volt egyébként egy 3 szobás, 2 fürdőszobás kis vendégház, hát a nagy házhoz képest kicsi, de arról volt többek között nevezetes, hogy valamikor a régen elnök is ott lakott. Na, akkor még nem volt elnök, akkor még színész volt, és valamilyen filmet ott forgattak Belérbe, és ő is ebbe a vendégházba szállásolták el. Jó, én is ott kaptam, egyedül laktam abba a vendégházba, és tulajdonképpen a
főbejárata így néz ki, igen, és ez is a park. Ja, négy főállású kertész dolgozott ott, még hogy kikből állt a személyzet, csak ezt ugye gyorsan elmondom. Tehát volt egy szobasszony, aki az emeleten tartotta rendbe a hálószobákat, és aztán volt szakácsnő, volt egy butler, a butler az lakály, vagy inasnak lehetne fordítani, aki ugye hát csak a házigazdának jelen esetben egy nő volt a butler, akkor nem is butler, az komorna, akkor így főkomorna, vagy akármi, aki hát a ruhát tartja rendbe, meg ilyenek, és még milyen, ja igen, ja mondom, négy főállású kertész volt, aki minden nap jött, minden nap, tehát ők gondozták a kertet, na de hát majd látjátok is, hogy milyen nyírt, szóval szép kocka alakra nyírt fák, és a bokrok meg ilyen, ja, mint a gomba, meg ilyesmire volt nyírva. Aztán a medencéhez tartozott két olyan kis ház, ami hát az öltöző tulajdonképpen, de az is egy komplett vendégháznak megfelelt, és szép szobrok is voltak a kertben, főbejárata. Ez a vendégház. Ja, a vendégház mellett volt egy úgynevezett őrház is, mert tulajdonképpen hát már annak idején is ugye kellett nyilvánvaló egy kapus, aki kihissa, becsukja, stb. Akkor nem azért, hogy nem volt elektromos, jó, motorizált volt a kapu maga, de azért csak egy embernek kellett ott megnyomni a gombot, és megnézni, ki az, aki egyáltalán be akar jönni, vagy bejöhet. Na most, ahogy letelt, ja, miből állt a munkám gyorsan? Annyi, hogy reggel, amikor 7 órakor fölkeltem, akkor végig kellett mennem a párkányon, először a nagy, az egy ilyen márvány párkány, és ott a galamb pupukat szépen le kellett, egy kis lapát meg, és összeszedtem őket. Szóval az volt az első teendőm, és aztán mentem be a házba, és ott csináltam az egyéb dolgokat. Ott tartottunk, hogy elmondtam, hogy mit csináltam reggel, vagy hogy kezdtem a napomat reggel a Körköbi házba. Utána aztán a különböző pozíciókat lehelyettesítettem a szabadságon lévő alkalmazottakat. Ja, és na még ez érdekes volt, hogy amikor felvett engem a Mrs. Körköbi, akkor megkérdezte, hogy van munkaruhám? Munkaruhám, hát most jöttem Magyarországon, így nincs. Jó, azt mondja, akkor menjek le ott a városba, Westwoodba a munkaruha üzletbe, és akkor csak mondjam meg, hogy nálam kezd, tehát, hogy alkalmazásban vagyok nála, és akkor adjanak rám megfelelő ruházatot. Hát ez természetesen akkor ugye három rend ruhát hát úgy értve, hogy olyan kompletten, tehát kaptam egy kabátkát, ami egy ilyen világos kék, mint a pincérkabát, olyasmi volt, na az mondjuk a általános takarításhoz, meg a mit tudom, ilyen ház körüli munkákhoz. A komplett szakács kabát, és ugye nadrágot is, és mi volt még más nem, csak ez a kettő, és akkor ja, még egy üzét is felszolgáláshoz, ugye fehér kabátot, pincérnadrágot és csokornyakkendőt. És ez mind az ő számlájára, és az abszolút nem vonták kétségbe a szavamat, hogy én azt mondtam, hogy nála vagyok alkalmazásban, Mrs. Körökbe. Jó, kérem, tessék, és oda vezettek, hogy méret, hát nem méretre csináltak, csak hogy mekkora ez, és levették a polcról, stb. Jó, tehát így aztán lehelyettesítettem ugye a szakácsot is, és amikor hát elment a pincérjük is ugye szabadságra, akkor az egy jugoszláv vagy szerb fiú volt az, na mindegy. Utána azt mondta, hogy akkor a malibui házban lévő
housekeeper, azaz házvezető nőt is, hogy azt is engedjék el szabadságra, és akkor menjek már oda ki. Hát az így nézett ki ez a malibui ház kívülről, illetve itt van például a nagybátyám is. Na ez a nagyobb képe, és utána ez meg onnan a hátsó udvar, hát nem hátsó udvar, hanem tulajdonképpen nem ami az óceánra nézett, na hát ez a teraszuk. És ott a nagybátyám, nagynéném, én meg itt a nyugágyba, és ennyi volt. Ja, még egy érdekesség a Malibu házba történt helyettesítésem alatt, ugye ez 1984 nyaráról beszélünk, ekkor volt Los Angelesbe az olimpia. Na és ott futott el a ház előtt az olimpiai láng, amit hát nem a legjobb felvétel, de minden esetre sikerült gyorsan elkapnom két képet róluk. Na, megyünk tovább, mert lejárt, ugye, hát itt megmondták, hogy ez csak egy nyári munkahelyettesítés, és utána, amikor ez lejárt, akkor én föladtam hirdetést az LA Time-ba. Ja, még ha visszatérünk, nem vagyok szégyellős, megmondom, hogy mennyit kerestem, akkor $1200 havonta, ennyit kaptam a helyettesítésért, és hát körülbelül 2 hónapot voltam a nyári, 2 vagy 2,5 hónapot. Csak hogy mihez viszonyítsuk ezt a pénzt, hogy mennyi volt ez, hogy hogyan. Akkor a törvények szerint Kaliforniában a minimál órabér $4,5 volt. Tehát ha azt 200-zal beszorozzuk mondjuk egy átlagos hónapban, akkor az ugye $900. Én 1.200-t kaptam. Ezt csak azt akarom mondani, hogy meg voltam fizetve? Meg. A helyettesítés azt mondjuk pláne mindig egy kicsit többe szokott kerülni. Jó, lejárt, megmondták, köszönjük szépen, nagyon jó, de egyelőre most nem tudnak tovább alkalmazni, mert hát mindenki visszajött a szabadságról, stb. Ekkor én föltettem egy apró hirdetést az LA Times-ba, ami hát nem volt egy túl drága dolog, akkor meg pláne megengedhettem ugye magamnak, és így szólt, hogy egy európai gurméséf keres 5 napos bentlakásos állást, persze angolul természetesen, csak azért mondom, hogy 5 lakásos állást kész. Ennyi. És erre meg egy telefonszám természetesen, az oda szólt a nagynénémékhez, és ők vették föl, illetve hát mondták meg, hogy na, hova kéne menni, vagy elfogadjuk-e, vagy... Na, és aztán jött egy válasz, azt mondta, hogy Montecito. Montecito. Mondtam, hát az kicsit messze van. Igaz, valóban Los Angeles-től az 90 mérföld? Úgy körülbelül igen, 100, szóval egy másfél órára van északra a part mentén Los Angeles-től, és onnan Belértől, de oda mentünk, és nagyon megtetszett a ház, mert ez egy marokkói, hogy mondjam, hát a marokkói stílusban épült ház volt, mert a háziasszony, ő nem Marokkóba, hanem Libanonba született, Muriel Latourette volt, a férje pedig hát francia származású ügyvéd egyébként, és volt 2 szép selyempincsi, illetve selyem terrier, ilyen kis, és ilyen kupolás épületekből állt a palota, úgyis lehetne mondanom, mert egy szép nagy telken áll, természetesen még a medence körülti az öltöző, vagy hát az szolgált öltözőként és vendégházként is, az is egy ilyen kupolás ház volt, természetesen volt teniszpálya is, így a lépcső vezet föl a poolból, ugye a medencétől föl a házra. Itt
éppek már az én lakosztályom egyik sarka van, és tanulok, mert akkor beiratkoztam egy master kurzusra, a mikrocomputer és microprocessor, ez volt a kurzus témája. Még erről a képről, hogy látod, hogy föl van halmozva az ágynemű a vasalódeszkán, én megmondtam az asszonynak, hogy én mindent megcsinálok, de vasalni nem tudok, és ezt nem is vállalom. Úgyhogy hétvégén, amikor én szabadnapos voltam, akkor jött egy, hát nem tudom, mexikói vagy El Salvador, és egy hölgy, vagy leányzó, nem tudom már pontosabban, és ő vasalta be az ágyneműt. És könyvtárszobából a kilátás egyébként, aztán ez megint a poolból föl. Ja, és akkor vettem az első kocsit. Na, hát azt is megmondom, $2600 vettem. Nem volt egy túl, szóval nem új természetesen, ez egy használt Volkswagen Rabbit volt, amit azt hiszem Európában a Golf 1-es néven, vagy valami, annak az elődje lehetett ezt talán, forgalmaztak, és 76-os kiadású volt, tehát ez akkor itt már eléggé öregnek számított talán, de én készpénzzel kifizettem, mert hál' Istennek volt, vagy nem volt probléma, és így néz ki egyébként a ház a domboldalról, ugye a főépület, és ez a főbejárat, ahol jönnek be a vendégek, és a kupolaterem, így lelátás, vagy rálátás a poolra, a medencére és a vendégházra. Ez meg az én lakosztály. Hát egyébként én a garázs fölött laktam. Ezt úgy tervezték meg, és úgy építették ezt a házat, úgy is mondták, hogy az anyós rész. Tehát általában egy ilyen gazdagabb házban vagy a ször van, tehát a szolgáló, vagy a segédszemélyzet, hogy úgy mondjam, lakott a garázs fölött egy normális egy szoba és egy living room és egy fürdőszobából álló kis részben. Na ez a lakosztály, és akkor ott egy kis terasz is volt, ami a teniszpályára nézett. Egyébként itt áll a Rabbiten, Volkswagen Rabbit. Ez meg már West Los Angelesben van, de szintén a Rabbit, és ennyi, kész. Még mit mondjak? Ja igen, hogy itt is $1200 kerestem egy hónapban, egész addig, amíg a Marika meg nem érkezett, aztán az már egy másik sztori, de itt akkor egyenlőre befejezem. Ez 1984 első 2 munkahelyem. Na így, bye.